Sziasztok! Itt járt nálam egy futár nem is olyan rég, és hozott egy kis csomagocskát, mutatom, ez lenne az. És arra gondoltam, hogy miután csomagot nyitni mindig olyan izgalmas, hogy akkor belevonnálak titeket is ebbe a folyamatba, és meg tudjátok nézni, hogy mit tartalmaz a csomagom. Gyertek, tartsatok velem! Kinyitom ezt a csomagot, akkor egy szép zöld szaténszallag kandikál ki belőle. És egy kísérőlevél, egy ajándékkupon, és egy izgalmas zöld színű zsákocska. A zsákocskán Mother, látható a felirat, és itt már látszik, hogy a Mother Nature-nek lesz ez a kiadványa, vagy terméke, és ezt szeretném megmutatni nektek. Kiveszem a zsákból, és hát csodaszép kártyákat látok ebben, és egy használati útmutató is mellékelésre került. Mother Nature, anya természet kártyák. És itt a felhasználási módokról esik szó a kis füzetecskében, szép kiállításban. És akkor megszabadítom ezt a kártyacsomagot az papír összekötőtől. Szép, nagyméretű kártyalapok, fényes bevonattal, ami jó tartóssá fogja tenni ezeket a kártyákat. És szeretném is nektek megmutatni, hogy milyen kártyák vannak itt például. Jó sok kártya, és a jó sok és szép színes kártya, a zöld szín dominál itt is, nem csak a csomagolásban. És arra gondoltam, hogy akkor most húznék ezekből a kártyákból egyet, és megmutatnám nektek. A hátoldalukon felirat van, például itt hangolódj rá a természet körforgására is ez a kártya, de én a belsejéből szeretnék egy kártyát húzni. Adj hálát. A hála a boldogság titka, a hála jelenlétet ad, a szívből jövő hála gyógyít. Hát igen, azt hiszem, hogy ez egy olyan téma és egy olyan gondolat, ami a hétköznapokban nagyon sokat segít, és nagyon fontosnak tartom az én életemben is. Kicsit szívesen ülök a kártya felett, nézem a részleteket, és elmerengek rajta, hogy valóban én is hálás vagyok a napi betevőért, amit magamhoz vehetek, és hálás lehetek én is a piros almáért, az egészségért, azért, hogy itt lehetek. És hogy azért is, hogy ezt a szép kártyacsomagot most végre kézben tarthatom. És hát fogom még a kártyákat hozni, mert a szülésfelkészítői munka során is lehet ezt nagyon jól használni, illetve szeretnék anyacsoportot is tartani, és az anyacsoporton is majd jól fogjuk tudni használni ezeket a kártyákat. Úgyhogy találkozunk még videóban is, és találkoztok még velem a kártyák kapcsán is. Köszönöm, hogy itt voltatok és néztetek.